Aki ismer már minket, tudja, hogy mi vagyunk az AKIK, az Ajaki Katolikus Ifjúsági Közösség. Tevékenységünk több éves múltra tekint vissza. Rövid műsorunk 2 egyházi és 2 világi számból áll. Ezzel készültünk önöknek mára. Első 2 számunk a Csak Jézusnak szolgálok és a már jól ismert Tiéd az életem. Kérjük, fogadják szeretettel! Csak Jézusnak szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus feltámadt király. Áldjon nekem ő, dicső teremtő, most és mindörökké, ámen. Áldjon minden nép, dicső szent Maria, most és mindörökké, ámen. Csak Jézusnak szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus feltámadt király. Áldást mondjatok, most és mindörökké, ámen. Egyházat is él, nagyosságot él, most és mindörökké, ámen. Csak Jézusnak szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus feltámadt király. Jézusnak szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus feltámadt király. Csak Jézusnak szolgálok, az ő országát várom, mert eljön ő, az üdvözítő, ó Jézus feltámadt király. Köszönjük szépen! Itt követelem, te vagy Úr király, Téd a hőspadon, Téd a napsugár, Egyet kérek én, add meg nekem. Legyen hát Téd az életem, Kész követelem, te vagy Úr király, Téd a hőspadon, Téd a napsugár, Egyet kérek én, add meg nekem. Legyen hát Téd az életem, Jézus vezess, szólj és kétkedem, álmai éjjelén, gyötremeimben, lényem veled, te vagy Úr király. Legyen hát Téd az életem, Jézus vezess, szólj és kétkedem, álmai éjjelén, gyötremeimben, lényem veled, te vagy Úr király. Legyen hát Téd az életem. Téd a gondolat, Téd minden szó, látom szépséged, mindenható. Te vagy, aki nekem mindenben többet ér. Legyen hát Téd az életem, Jézus vezess, szólj és kétkezem, álmai éjjelén, gyötremeimben, lényem veled, te vagy Úr király. Legyen hát Téd az életem, Jézus vezess,
pedig a két következő számú, kötetlenebb hangszerelésű, az egyik egy angol dal, Somebody That I Used To Know, a másik pedig egy híres Ákos feldolgozás, Ilyenek voltunk. Hallgassák szeretettel!
Vagány Bence, akusztikus gitáron Torma Noémi, Széki Klaudia és Brencsák Bendegúz, elektromos gitáron Zsubák Tamás és Hasúlyó László, basszusgitáron Dobrai Attila, szintetizátornál Hasúlyó Tiffany, a mikrofonoknál Hasúlyó Jennifer, Kovács Bernadett és jó magam Kovács Ágnes. Emlékezz ránk, ilyenek voltunk. Emlékezz ránk. Ilyenek voltunk, vadak és jó, bűnösök közt is ártatlanok. Ilyenek voltunk, és marad egy jel, amit itt adunk, ha indulni kell. Ilyenek voltunk, vadak és jó, bűnösök közt is ártatlanok. Ilyenek voltunk, és marad egy jel, amit itt adunk, ha indulni kell. Ilyenek voltunk, vadak és jó, bűnösök közt is ártatlanok. Ilyenek voltunk, és marad egy jel, amit itt vagyunk, ha indulni kell. Köszönjük szépen! Nagyon szépen köszönjük az Ajaki Katolikus Ifjúsági Közösségnek, ők zenéltek itt nekünk az Ajaki Fesztivál színpadán. Még egyszer egy nagyon nagy tapsot nekik! Itt az első sorban is vannak már rajongók, egyre többen vagyunk a fesztivál területen, hátul is nekik szól a taps, köszönjük szépen!